Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt az új CMF Phone 2 Pro, a Nothing Phone brutális árérték arányú telefonja. Mindössze 100 000 forint a gyártó hivatalos oldalán, de az alza is durva volt előrendelésben. Igaz, náluk 115 000, de előrendeléskor adtak mellé ajándékba egy 90 000 forint értékű CMF Phone 1-et, ami brutál ajánlat volt, még posztoltam is nektek róla. 115 000-ért vettem tehát ezt a két telefont, elképesztő. De 100 000-ért is elképesztő csak ez. Ez lehetne az eddigi legrövidebb videóm is, igazából csak annyit kéne mondanom, hogy 100 000-ért ez a legjobban megérős telefon jelenleg. Ja, és a CMF Phone 1-et pedig kisorsolom közöttetek, szóval nézzétek meg a videót. Kezdjünk! A kicsomagolással kezdem. A dobozon belül van egy kisebb doboz, azon belül pedig egy még kisebb, amiben egy átlátszó szilikontok lesz. Ez alatt van a telefon egy papírba csomagolva. Alatta pedig van még egy kézikönyv, egy töltőkábel, illetve van még egy SIM-kiszedő is a csomagban. Designban most is egyedit alkotott a Nothing. A CMF Phone ilyen, érdekes, de mindenképpen egyedi. Tök egyedi az is például, hogy a hátlapon a csavarok csak úgy itt vannak, nem is tudom, ilyen industriál jellegű, bár ennek oka van. Az összerakottság remek, jó kézben tartani, egyáltalán nem érződik olcsónak, viszont tényleg nagyon nagy, de legalább vékony. Anyagát tekintve Panda Glass a kijelzőt védő üveg, rajta gyárilag egy fóliával, illetve műanyag a keret és a hátlap is. Van IP védelme is, IP54-es, tehát hivatalosan a földcsenésekkel szemben védett, de a gyártó 25 cm mély vízbe merítve is tesztelte, elvileg azt is bírja, de erről nincsen tanúsítványa. A hátlap cserélhető, a gyártó árul hozzá különböző hátlapokat, csak ki kell csavarozni a csavarokat, és cserélhető, hogyha elkopott vagy egy új színre vágynál. Ahogy például a kamerára is kaphatók kiegészítők, például új lencséket lehet rávenni, amivel makrozni is lehet és hasonlók, vagy például kártyatartó és tényleg mindenféle érdekesség. A lényeg az, hogy más gyártónál ilyenek nem nagyon vannak. Szemből nézve egy szép nagy 6,77 hüvelykes kijelzőt kapunk, ami a múlt héten tesztelt Nothing Phone 3A és 3A Pro-ból már ismerős lehet. Ez a panel ugyanaz, és a kávák is szép, egyenlőek minden oldalon. Ez pedig azt jelenti, hogy remek képminőséget kapunk. AMOLED technológia, 120 Hz maximális, de egyébként adaptív képfrissítéssel, van HDR10+ szabvány is. A fényerő 3000 nites HDR tartalomnál kis felületen, és 1300 nitet tud teljes kijelzőn, azaz napfényben is tökéletesen leolvasható. A rajta megjelenő tartalom remek, szép színekkel, remek részletességgel dolgozik, a tartalomfogyasztásra kiváló. Van Always On Display is, szóval tényleg minden van, ami kellhet, és mondom még egyszer, 100 000 forintos telefonról beszélünk. A kijelző alá van építve az optikai ujjlenyomatolvasó szenzor, ez jól működik, pontos és gyorsnak számít. A hangzásnál érezhető egyedül az ár, sajnos nem sztereó, egy mono hangszórónk van itt alul, ez jó magas hangerőt tud, de a hangminőség a mono mi voltából csak átlagos. Hardware szempontjából MediaTek chipet kapunk, Dimensity 7300 Pro van benne, ami egy középkategóriás chip, ez drágább telefonokba szokott kerülni. RAM-ból 8 GB van a fedélzeten, tárhelyből pedig 128 és 256 GB-s közül lehet választani, illetve van microSD bővítési lehetőség is. Ez a hardware bőségesen elegendő a rendszer futtatásához, simán fut minden, egyedül a kamera app tud néha lassulni vagy laggolni, de a telefon többnyire erősebb, mint a konkurensek ezen az áron. Ez látszik is a benchmark számokból, kellemes középkategóriát kapunk, szóval tehát azért eddig elég jó, nem? A teljesítményét simán tartja, jó a hűtése, közben nem melegszik, a stressztesztet simán abszolválja. Játszani is tökéletesen jól lehet vele, közepes beállításokkal minden címet elfuttat, ami remek egy 100 000 forintos eszköztől. Adatkapcsolat szempontjából is teljesen naprakész, eSIM az nincs, de az ennyi pénzért nem is jellemző. Van Dual SIM 5G-vel, Wi-Fi 6, Bluetooth-ból pedig az 5.3-as szabványt ismeri, és NFC is van a mobil fizetésekhez. A hívások, valamint a GPS minősége pedig jó volt a teszt során. Szoftverből Nothing OS 3.2-vel jelent meg Android 15 alapokon. 3 év főrendszerfrissítést és 6 év biztonsági frissítést ígérnek a telefon mellé, ami ebben az árkategóriában remek vállalás. Hogyha még nem láttál Nothing Phone tesztet,
Akkor elmondom, hogy remek a rendszer, és én nagyon szeretem, hiszen szinte gyári Androidot kapsz. Első indításkor lehet választani, hogy teljesen gyári, vagy Nothing felületet kérsz, utóbbi nagyon király, monokrom stílus, dot matrixos betűtípussal, nekem nagyon tetszik és egyedi. Van egy csomó Nothing designos egyedi widget és rengeteg szemlélyre szabási opció van. Az appokat még AI alapján is lehet kategóriákba rendezni, hogyha pedig AI, a Gemini asszisztens sem hiányzik, így megvan a karikáz és keres funkció is. Van multitasking is, lebegő ablak vagy osztott képernyő is van, és minden simán működik. Az új Essential Space Hub pedig segít a napi feladatokat optimalizálni az AI segítségével. A plusz oldalsó gomb megnyomásával, hosszannyomásával vagy dupla klikkel különböző feladatokat hajt végre, screenshotot készít, jegyzetet írhatsz alá, vagy akár hangjegyzet is készülhet így, amit utána leíratolsz. Ide bekerülnek a napi teendőid, amik kipipálhatók, hogyha kész. Például lefotózol valamit, odaírod alá, hogy ma este kell egy ilyet venni, és beteszi teendőnek. Ez egy elég jó ötlet, a kivitelezés, hát az még elég gyenge, de majd biztos reszelnek rajta. A fő bajom az, hogy a gomb nem testre szabható, és garantáltan mindig meg fogod nyomni véletlenül, amire aktiválódik, szóval inkább idegesítő, mint jó funkció egyelőre. Viszont maga a Nothing OS remek, jól használható és egyedi, nagyon szeretem. Akkufronton 5000 mAh-órás telepet kapunk, ezzel másfél nap üzemidő simán megvan. A PC Mark üzemidőteszten elég jól szerepelt, a jobb üzemidejű telefonok között van, körülbelül 8-9 óra kijelző idő reális normál használat mellett egyébként. A töltés 33 wattal lehetséges, ez átlagos a kategóriájában, ezzel 1 óra 20 perc alatt sikerült feltöltenem a teljesen lemerített telefont. Kamerák. Itt is van meglepetés. Srácok, 100 000-es telefon, 3 kamera a hátlapon, ráadásul van egy kétszeres nagyításra képes 50 megapixeles telefotó, ami tényleg egyedülálló. A főszenzor 50 megapixeles Samsung GN9-es szenzor, akárcsak a Nothing 3A-ban, itt viszont optikai stabilizáció nélkül. Van még egy ultraszéles is 8 megapixellel. A selfie 16 megapixeles. A kamera applikáció jól használható, van Pro mód is nyers fotókészítési lehetőséggel, valamint vannak előre beállított fotostílusok is, valamint Google Ultra HDR támogatás is adott. Nézzük a képeket, amik jók ebben az árszegmensben. Nagyon erős színekkel dolgozik, jó a dinamika és eléggé kontrasztos fotók jellemzőek, jó részletességgel. Ennyi pénzért ez nagyon is korrekt. Az ultraszéles azért sokkal gyengébb, kevesebb a részlet és hajlamos elmosódni is, illetve a dinamika, valamint a színek sem olyan jók, de jó fényeknél lehet vele jó képeket készíteni, a konkurensekkel pariban van. A telefotó jó fotókat csinál, kicsit eltérő színkezeléssel és fehér egyensúllyal, de nem is lehet mással összehasonlítani, mert máshol telefotót nem adnak ennyi pénzért. A fotók teljesen jók, és a nagy szenzor miatt zoommal is lehet fotózni, 4-szeres nagyításig elég korrekt minőségben, egyébként 20-szoros a maximum, nyilván ott már gyenge részletességgel. Portréknál is hasznos a telefotó, 4 fókusztávolság van, a 2-szeres portrék remek minőséget hoznak, 3- és 4-szeres is jó, de ott már azért látszik a digitális feldolgozás. A selfie-k átlagosak, átlagos részletességgel, de a dinamika tartomány itt azért szűkebb. Sötétben az elsődleges fotói továbbra is jók, de nagyon kell vigyázni a bemozdulással, mivel nincsen optikai stabilizátor. Ha nem mozdul be a kezed, jó minőséget hoz. Az ultraszéles gyengébb, elmosodottabb és lágyabb fotókat csinál, de a konkurensekkel pariban van. A telefotó elég jól teljesít éjjel, így hogyha zoom fotókról van szó, 100 000 forintért a CMF Phone 2 Pro a bajnok. Videók terén 4K felvétel csak az elsődleges tud, a telefotó, az ultraszéles és a selfie Full HD-re van limitálva. Az elsődleges nagyon jó 4K felvételeket készít, jó színkezeléssel, remek dinamikával és részletességgel. 4K felvétel közben, ha a 2-szeres zoomra megyünk, az elsődleges digitálisan zoomolja és nem vált át a telefotóra, de a videó minősége így is egészen jó, de jóval kevesebb a részlet és több a zaj. Az ultraszéles átlagos Full HD felvételeket készít nappal. A stabilizálás elektronikus, a felvételek elég jól stabilizáltak séta közben, de néha azért van fókuszkeresés. Éjszaka az elsődleges kamerákkal teljesen jól lehet videózni, remek a dinamikatartomány és a színkezelés, de azért zaj erőteljesen megjelenik. A telefotó sötétebb és zajosabb felvételt készít, de azért minden látszik, az ultraszéles viszont nagyon sötét, zajos, elmosodott, nem érdemes éjjel próbálkozni vele. Összességében kamerás fronton meglepően jó telefon ennyi pénzért, és nem csak kamerás téren.
Az összegzés elég egyszerű, sőt szerintem a legegyszerűbb összegzés, amit a 4 év videózás alatt készítettem. Ez a telefon remek. Nothing Phone, gratulálok! Ez a legjobb belépő szintű telefon, ami valaha is járt nálam. 100 000 forintos listáron egyszerűen nem kérdés, hogy megéri-e. Egyedi és jó a kialakítása, remek a kijelző, a hardware nagyon is korrekt, a szoftver nagyon szuper és hosszan támogatott, jó az üzemidő, és a kamerák is jobbak, mint a legtöbb konkurensé. A mono hangszoron kívül nem tudok semmilyen negatívumot mondani. Ezért a pénzért a CMF Phone 2 Pro-nál kapsz a legtöbb értéket. Főleg az alzás ajánlat, ugye, amit mondtam, 115 000 és 2 telefont adtak mellé. Elképesztő. Akinek tetszik ez a stílus, vagy bejönnek a nagyméretű telefonok és 100 000-nél nem akar rá többet adni, na, neki ezt a telefont ajánlom a leginkább. Aki pedig meg szeretné nyerni a tavalyi első generációs CMF Phone 1-et, legyen csatornatagom június 1-én, aznap sorsolok ugyanis a ChatGPT segítségével, és egy szerencsés nyertes a csatornatagok között elviszi ezt a bontatlan CMF Phone 1-et. Köszönöm szépen a figyelmet, a csatornatagoknak pedig sok sikert kívánok. Hogyha tetszett a videóm, kérlek dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Viszlát a következő videóban, sziasztok!